Üdvözlöm Önöket! Dobák István vagyok az Agrohof Kft-től Tiszaugról. Ma a Cecatto Olindo Trismon faaprítót szeretném Önöknek bemutatni. Ez az aprítógép egy önálló benzinmotorral van szerelve. A motor egy Honda 13,5 lóerős típus, amely elektromos indítású, tehát önindítóval van szerelve, de a biztonság kedvéért tettek ide egy berántókart is, hogy a akkumulátor nélkül is indítani lehessen. Ha menjünk tovább, itt láthatunk egy kezelőpanelt, egy elektromos kezelőpanelt. Ez az automata adagolásnak a vezérlője tulajdonképpen, mivel a gép egy automatikus, elektrohidraulikus adagolással rendelkezik. Ha megnyomom és jár a motor, akkor itt kiírja a vágótárcsa fordulatát, és kiírja a megtett üzemórát is, a használati üzemórákat, hogy hány órát ment a gép. Ha megnyomom itt a stop gombot, akkor pedig nem csak a kezelőpanel kapcsol ki, hanem az egész gép leáll. Ha megyünk tovább, ez alatt a lemez alatt található a vágótárcsa, amelyen a vágókések és az aprítókések is találhatók. A vágókések vágják le a bedugott fának a darabjait, az aprítókések pedig kisebb darabokra apítják benne, és mikor ez megtörténik, ezen a kidobócsövön távozik az anyag. Ezt a kidobócsövet 180 fokba lehet forgatni, és a végén lehet a kidobás magasságát is állítani. Ha jövünk tovább itt az adagoló garathoz, itt jól látható 2 darab vészleállító található így a gépen hátul. Továbbá, ha benézünk, látszik az adagoló henger, amelyet, amint az előbb mutattam, az az elektromos panel vezérel. Ha megnézzük ezt a kart, ezzel lehet tulajdonképpen irányítani ezt az adagoló hengert. Ha ebben a külső állásban van, és eléggé gyorsan forog úgymond ez a vágótárcsa benne, akkor ezt a hengert elindítja, és megkezdődik az adagolás. Ha az elektronika úgy érzi, hogy kezd lassulni a motor, akkor megállítja ezt a hengert, megvárja, míg visszafelgyorsul a vágótárcsa, majd amint elérte a fordulatot, akkor újra elindítja ezt az adagoló hengert. Ha egyel bentebb tolom ezt a kart ebbe az állásba, akkor megáll az egész, ez egy ilyen nullpontja úgymond az eszköznek. Ha még egyel bentebb tolom, akkor pedig elkezdi visszafele forgatni kifele ezt az adagoló hengert. Ennek akkor van szerepe, hogyha esetleg valami beleszorult, és ki szeretnénk vele nyomatni úgymond kifele. Ezen az oldalon még itt látható az adagoló mechanizmusnak a hidraulika olajtartálya, mivel ugye, ahogy mondtam, elektrohidraulikus vezérlésű ez az egész. Alapárban ez a gép egy darab ilyen első kereket tartalmaz, amellyel tudjuk húzni és kormányozni is az eszközt, és hova szeretnénk vinni. Opciósan vásárolható ez egy ilyen dupla kerékkel is még, és vásárolható egy nagyobb 22,5 lóerős Honda motorral, és még egyéb opciók is léteznek hozzá. Ha bármi kérdésük lenne ezzel, vagy bármilyen más géppel kapcsolatban is, keressenek bizalommal. Szép napot, viszontlátásra!